A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Na, üdv mindenkinek, sziasztok, nem na! János eltett a telefonját, meg volt a mai SMS-ezés is. Itt vagyunk újra, és egy olyan adás következik, amikor kombikat fogunk összehasonlítani. Engeded el a teámat? Róvos tea? Adritól most kaptam ajándékba. Szóval két kombi lesz, először egy Trabanttal fogunk kezdeni, ami csak kívülről tűnik Trabantnak. Már látszik ránézésre is, hogy nagyon szép, és a gazdája biztosan nagyon odafigyel rá, de Csabi ennél sokkal több információval rendelkezik róla, és hát gondolom, hogy ez nem véletlenül van itt ez az autó. Nektek bal, nekünk jobb oldalon pedig van egy Nissan Stagea nevezetű autó, jól mondtam? Stagea, ennyi, ami jobbkormányos, de legalább automata váltós, majd azt János fogja nekünk bemutatni, hiszen ez egy viszonylag különleges jármű, nem véletlenül van rossz oldalon a kormány. De először kezdjünk a Trabanttal, mit kell róla tudnunk? Egy 4 ütemű Trabant volt, és még mindig az, de ezen kívül semmi más nem stimmel. Egy 1.3-as motor van benne, de igazán ez egy épített motor. A blokkja az Trabant, az az eredeti, viszont sok minden más ki lett cserélve. Elég jó erőben van, mert a tulaj azt mondja, hogy 106,5 lóerős. Az az ő súlyához az elég jó hangzik. Az egy Trabant súlyát nézve elég jó. Kemény a futóműve, azt mondta 5 centivel van leültetve elől-hátul. A fékese a szérja, a nyereg igen, de a tárcsa nem. Melegíteni kell egy kicsit, hogy jól fogjon. És mit akarta a művész? Ő egy diplomamunka, kérlek szépen. Wow! Igen, ez az átépítés, motorépítés mutatvány, ez egy diplomamunka. Milyen kár, hogy én azt hiszem a reklám az autósportbanból írtam, az mennyivel haszontalanabb, mint ez? Igen. Ugye? János, mit gondolunk? Biztos, hogy ott fog menni, ugye én bögtem rá, hogy ilyet szeretném, ha lenne a műsorban, és azért, mert mellé volt írva, hogy Ninaus, és én nekem még nagyon rég a újságíró korom legelején ültem egy ilyen hasonló Trabantba, csak az 2 üteműbe volt építve, az ilyen nagyon méregzöld volt, és az is valami, nem tudom hány lóerő, de valami nagyon sok. És azt hiszem láttam is egyszer a Hungaroringen, egy nyílnapon száguldoztak vele, és így kerülgette a jobbnál jobb kocsikat, de úgy, hogy így, tehát, hogy nekem egy ilyen nagyon régi ilyen becsípődés, hogy alapvetően ezekből a Trabantokból lehet jót építeni, és akkor láttam, hogy most egy ilyen is van felajánlásban, akkor ezt mindenképp hozzuk el, mert kíváncsi vagyok, hogy az aktuális 4 üteműből épített az éppen milyen, hát valószínűleg komoly lesz. Az milyen kemény, amikor azt kell mondanom, hogy játsszuk le, hogy ki melegíti a Trabantot. Tehát, ugye? Igen. Kicsit paradoxonnak hangzik, de tényleg nézzük meg. Ő melegíti. Ő. Jézus, amikor ez így elindul, mi? Forog. Mindannyian áhítattal nézitek, nem? Mi van? Mi az a nézés? Ti nem látjátok a kamerában, az egész stáb tátott szájjal nézi a Trabantot. Nagyon vicces. Nem ijed meg a fordulattól. Igen. Azt, ahogy jön ez egyenesbe. Hát egy átlag Trabant. Igen. Ja. Jézus. Mosolygós lesz a 26 lóerő, mi? Igen. Ez 40 volt, ugye? Ez 40 volt a széria. 41 volt az 1.3, igen. Hát ez most nem annyi. Hát ez... Azt az úristen itt neki! 90! Ja, nagyon jó! Nagyon jó! Nem is tudom, nemrég ment valami 95-öt, és akkor már így csodálkoztunk. Nagyon jó a tempó.
Én biztos vagyok benne, hogy mosolyogva fog kiszállni. Figyelj, jó mén, jó fékkel. Első kör 56,671. 56,671 ezred. A teljes idő 1 perc 45,818 ezred. 1 perc 45,818. 56,671 ez egy kör, és ugyan rosszul mondtam, de egy normál Trabant 601-nél 20 másodperccel gyorsabb. Úgyhogy én azt gondolom, nyilván bármihez hasonlítani nagyon nehéz, de hát ilyen Raptorok, meg a Suzuki Swift futárautó, csözelezett Swift, YRV, X545E. Különleges élmény, az biztos. Tehát Nagyon jó fordult, nagyon jó ment talajon, jók voltak a kigyorsítások. lehet, hogy még lehetne jobban fordulni, de én nem mertem, bevallom őszintén. Így is olyan szürreális. Egyébként olyan állapotú az autó, mintha most gurult volna le a Szerintem ilyen állapotban nem gurult le soha. De lehet, hogy annál jobb, igen. Tehát nem Cvikóba könyörögnének a receptért. de beülsz, és mint egy vadi új autó élményét kelti. Nagyon szépen megy egyenesen, fordulni is. Hát az új körbe úgy mentél be, hogy könyvbe lábadt a szeme mindenkinek. Igen, tényleg, ha a féknek is van egy kis hőmérséklete, az is értékelhetően fog, úgyhogy teljesen jó volt, én nem mertem jobban gyilkolni, az az igazság. Úgyhogy, János. ugye fordulatszámmérő nincs, hogy nem tudom mennyit forog, úgy érzéssel. Értem. Kb. A tulaj mondott valami értékes értéket, hogy meddig lehet. Hát valószínűleg addig nem forgattam. Egy kis víz jött föl onnan középről, de az... De azt szerintem az ablakmosó. Ablakmosó. Jó. Igen, az a szürreális, hogy a belső tere az gyakorlatilag az nem nagyon változott. Nem, sőt, abszolút nekem. Tehát az ijesztő. Ilyen nagyon régi emléket. Szóval nem forgattam túl, mert nem látod a fordulatszámot, úgyhogy csak úgy érzésre, de biztos nem forgott. A tulaj mondott valami nagyon kemény értéket, hogy meddig lehet forgatni. Nem, igen. biztos nem forgott addig. Valószínűleg, hogy ennél sokkal gyorsabb is tud lenni egyenesbe. De így is csodálatos, ahogy megy, hát el vagyok ájulva. Szóval, hogy nekem azt tetszik nagyon, hogy nem csak az egyenesben jó, hanem a kanyarokban is. Tehát pont ez, hogy az új körbe úgy mentél be, majd én látod, János se fogja elsporozni. Pedig én nem mertem gyorsabban, de még nem voltunk a tapadás határon, az igazság, de nem mertem, mert nem tudtam, hogy fog reagálni rá. Nézd meg, egyenesben úgy megindul, és úgy megy be, mint a legkomolyabb versenyautók. Telin. Őrület. Tényleg szürreális látvány, nem? Teljesen. Óriási. És ülsz benne, és látod a Trabant műszerfalat, a minden, és nem érted. Hogy megy ez így? Hogy megy, meg az egész egy időutazás. Nagyon izgi. Óriási. De tényleg, hogy vadi új lenne. Tök nagy élmény, hogy ilyenek léteznek, és emberek foglalkoznak ezzel, és Minden napulátlan benne. Gyönyörű. hatalmas, imádnivaló. Csúcs. Nagyon tetszik. Időmérés első kör 55,694 ezred. Egy másodperc. 55,694-es. Teljes idő 1 perc 44,601. 1 perc Nem, rám is jönnek. 44,601. Hát és nézd meg, hogy PT Cruiser 1.2-es Captur, XC90, Hyundai i42 liter, Suzuki Cappuccino. Sok-sok-sok modern autó. Nagyon nagy feeling. Nagyon.
Gyönyörűen megépített autó szerintem. Nagyon gratulálunk hozzá, tényleg. Meg. Mondjuk én nem jutottam ki belőle, hogy az egy apróságban. Jani se. De azért majd fogjuk meg, hogy ne guruljon ki az ajtón. Vagy a kerítésen, hogy mondjam. Hát megvertél. János, egy másodperccel még gyorsultál. Ez nagyon sok helyet jelentett, és egyébként tényleg ilyen 1-2 turbós Captur, meg XC90, PT Cruiser, Suzuki Cappuccino, ilyenek. 55-6. E33 25iX, meg 5. Igen. Nagyon egyedi élmény, tehát ugye? Hogy, nagyon erős a motorja, szerintem egy csomószor, hogy elkapar az ívbelső kerék, tehát hogy annyira erős, úgyhogy lehetne vele sperrel még gyorsabban menni, de hát már így is ilyen szürreális az egész. Meg ami furcsa, ugye, hogy egyből ugye ez így vezet Trabantot, tehát ez olyan, nem tudom, még mindig szoknom kell. Valahogy így a fordulatszám is emelkedik, de nem mered szerintem addig elforgatni. Ameddig lehetne. Igen, tehát hogy így biztos a tulaj már érzi, hogy hol van az a határ, de nekünk meg így még mindig forog, inkább elvártam, úgyhogy lehet, hogy még jobban is menne egy kicsit ennél. Szerintem ugye a kanyartempókat kb. Már ugye eltalálgattam, de tényleg, ha kifele is lehetne jönni a kanyarból, nem differálna le a kerék, akkor szerintem még sokkal gyorsabb tudna lenni. Úgyhogy furcsa tényleg, de amúgy nagyon egybe van, tehát azért bátran megy vele az ember, mert iszonyatosan egybe van. Egy újabb csodálatos élmény. Igen. Ugorjunk át és nézzük meg, mit tud a fehér. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Stage-a, Jánosom, én annyit tudok, hogy Nissan. Igen. De te a tulajjal elég sokat kommunikáltál, és igen. Ebből csak kijött valami info. Azért szeretek ezekről beszélgetni, főleg ilyen autóknak a tulajával, mert mindig egy nagyon érdekes történet. Sose úgy indult, hogy ilyet akarok, ő Skyline szeretett volna, nézegett, aztán rájött, hogy van ilyen kombi is, létezik, és akkor egy ideig nézegettem, majd egyszer csak a használt autóra felkerült ez az autó, és azonnal. Tehát, ez olyan, mint amikor én nézegettem az Evo 9-et, és kiderült, hogy a japán belpiacon van belőle kombi. Igen. És volt jó. Ebbe csak beleszeretni lehet, szóval... Eszetlenül néz ki. Igen, extrém. És ugye a 2.5-ös turbo, 280 ló, ugye ezek annyik voltak annó. Összkerék, ez automata, 4 fokozat automata, de benne van a tiltás, tehát így is 180-at megy. Úgyhogy elég a 4. Nekünk elég. Ja, igen, itt nem fog 180-at menni. De alapvetően ilyen széria közeli, de tök magas, állítólag van belőle szériába ültetőrugó is, tehát amit lehet, de az nincs belerakva még a kocsiba, csak ugye ez a tuning, könnyebb tuning felni van rajta. Úgyhogy érdekes lesz, mert amúgy meg ugye egy jó nagy autó. Igen. Majdnem azt mondtam, hogy bazi nagy, de az jó nagy. Hosszú. Csabi, mit vársz? Legalább nem kell váltogatni, hiába van jobb oldalon a kormány. Mikor megláttam, hogy jobb kormányos, de jó mondom, de hál' Istennek automata, úgyhogy tök jó, hát ha körbe találunk így vele. Már nem zavaró, hogy ott van a kormány. Na, így már majdnem mindegy. Na nézzük akkor. Nyilván ezt is melegítgessük. Megyek ki. Utóbbi hetekben mindig te papír voltál, én kő. Tényleg? Aha, Hát ez azért van, mert így ülsz egyébként. Könnyen lehet. Az utóbbi hetekben. Engem a Honda Accord kombira emlékeztet a hátulja, amely nem a legszebb darab volt. Én meg arra gondoltam, hogy ez az az autó, ami soha nem jön szembe. Na, ez biztos. Tehát, hogy ezzel full egyedi vagy, nem? Tehát senki, egy darab van, tehát tutkó nem jön szembe. De vele együtt egy. És azért egyébként, ha meg különleges akarsz lenni, akkor az meg rohadt menő. Az menő. Ez tutkó nem jön szembe. Igen. Jó alacsony a gumi oldalfala, igen. úgy nézem, mintha a felnin gurulna szinte. Annyira vicces, hogy ebben a kanyarban János így rá van dől az ablakra, és a szokatlan látvány. Ja, a Trabiba is az volt a nehéz, hogy semmit nem fog az ülés. Tehát az azért van, hogy ne a földön üljél, de oldaltartás az nulla. Az nulla, kapaszkodsz a kormányba.
Figyelj, azért 280 lóerő meglódította. Azt mondom, hogy úgy elindult. Abszolút. Meg ugye ezek a japán belpiacosok, ezek ilyen 280 pluszosok általában. Persze. Papíron volt annyi. Azért, mert nem lehetett több. Nem lehetett több, igen. Teszi a dolgát és jön. És elindul egyenesbe is. Igen. És azt nézegettem a kanyartempókon, hogy nem annyira érezni rajta így kanyarsebességbe, hogy egy ekkora dög. Nem is dülöngél olyan életveszélyesen. Nem. De szépen megy. Igen. És János beszedálta a második körbe. Figyelj, azt sem tudom, mi lehetne igazándiból alternatívája. Hát, Szóval, hogy mi az, hogy mihez szeretnéd hasonlítani, gondolkodz, mi van egy köröd. Halványgőzöm. Fogalmam nincs, mihez tudnánk hasonlítani. Nyilván belenézek majd a Nissan csoportba legalább. Volt ilyen Leon Cupra kombi, vagy micsoda volt az? Ilyenek voltak, majd megnézzük. De az meg kisebb autó. Ennek nincs az életünkben ellenfele szerintem. Szerintem annál jobbat fog menni, mint ahol nézelődsz. Azt Nem? Hát fene tudja. Ja, nem. Azt mondja. Jó. Nagyon kemény. Szép, szép. Szóval nem tudom, mihez lőjük. Időmérés. Első kör 54,425 ezred. 54,425-ös. A teljes idő 1 perc 42,572 ezred. 1 perc 42,572-es. Soha nem Most, volt hogy semmiféle Azt ellenfele. akarom most, hogy látom a listát, így se tudom mihez Én mérni. pont ezért mondom, hogy hiába nézegetem, nem tudok jobbat mondani. Tehát Bruder Lincoln Continentalja például. De az Evo 6 Tommy Makinen, amit nemrégiben emlegettünk, az is 54,5, ez 54,4, egy tizeddel jobbat ment, mint az Evo 6 Tommy Makinen. Igen. Jó, mondjuk akkor az olyan állapotban Az volt, nem hogy volt se. annyira. Igen. De mondjuk a Lincoln tényleg az még egy ilyen óriás teve. Annál azért egy másodperccel jobbat ment. Sőt, kicsit több, mint... Fél nem tudjuk mihez hasonlítani. Ja. Mert hogy hát nem tudunk olyat nézni a 400-as listából. 54-425. Nem tudjuk, hogy ez jó vagy rossz, vagy mi. Tapogatózós. Tapogatózós. Igen, aha. Vicces, amikor beszálltam, akkor Lacinak mondtam, hogy vajon mi lehet ez a kapcsoló, hogy ilyen kormányjel on-off. Mondom, hogy lehet használni a kormányt, vagy nem. Aztán rájöttem a felvezető körbe, mert ugye betettem, hogy majd én váltogatok, hogy a kormányról lehet, és akkor nem megy. Lehet, hogy az az. Megnyomtam, és onnantól kezdve kijön egy kormánnyel a automata váltó alatt, és akkor már lehet használni. Akkor van manuálba? Viszont nagyon jó hírem van, mert nem zavarna egyébként, hogy a váltót hogy kell használni, mert kettesbe az egész pálya. Tehát elindulsz, kettes, és kész. Tök jó gyorsult, azt néztem Igen, meg. igen, A igen. rajtnál is olyan egész Van bátran benne elment. erő, egy picit olyan lagymatagul indul el, de utána vagy benne erő. De tényleg úgy meglepett, hogy nem kell váltani, tehát kettes. Megnézzük. Csabi, egy újabb csodás kombikörre indulj el. A lágy, kellemes, luxus autó. Azt néztük, hogy egyébként olyan életveszélyesen nem is dülöngél, viszont a peres gumi miatt majd ebbe a kanyarba látod, hogy majdnem olyan, mint a felnin fordulna. Egyáltalán fogalmam nincs, hogy mihez tudnánk hasonlítani. Hát kombi ranglista nincs. A talizmánom mögött van 2-vel, A4 1.9 TD előtt van 1-jel. Ott sem nagyon. Ilyen nagy nézébe sikerült belelőni el. Egy nagy lukba. Aha. Igen. Igen. Über egyedi a jármű. Igen. Egy van belőle, azt mondta a tulaj. Mondtam, sose jössz szembe magadnak. Igen. És az alkatrész ellátása miatt ugye Az, elég problémás. az lendületes, igen. Igen. Na nézd meg a rajtnál is, hogy megmozdul elég jól.
Nézd, hogy csak oda gurul. Áj, unottam. László. Levonlak a fizetésedből. Ahogy egyébként mentél, őszintén szóval én jobb időre gondoltam, mint az 54, mert a kanyarokban nagyon-nagyon szépen mozog, vagy hát nyilván a mérethez képest. Kanyarsebessége, de nincsen őrült. És az egyenesben is azért az a 280 lóerő az idehozza, nézd meg. Ez egy nagyon nagy autó. Nagyon. 1,7 tonna azt hiszem. Valaki nemrég ajánlott fel egyébként azt hiszem diamantot, majd akkor azt hozzuk, mert azt tudom elképzelni ellenfélnek, mert az is ugye a Evo 6-nak a technikájával gyakorlatilag hasonlóan. Most már lesz mihez hasonlítani. Menő. Ráérzett, most már ráérzett, látom. Teljes mértékben, és nézzük, hogy milyen szépen te is rá voltál tapadva itt a kanyarba az üvegre. Már illesztgeti, úgy mondanám. Na. Hirtelen perifériában. Első kör 56,13 ezred. Hát ez 56,013-as. romlott. A teljes idő Tényleg? 1 perc 44,460 ezred. 1 perc 44,460. Ő nem ment vele olyan bátran, mint Nem. Te erősebb voltál, és akkor maradtunk az 54-4-be. Szóval előbb így lenéztem, és perifériában nem láttam magam mellett semmit. Azt hittem, hogy nincs meg itt valami autó, aztán rájöttem, hogy csak hátréből álltatok. Te is para volt, jaj. Figyelj, kimondhatjuk, most ebbe az adásba agyonvertem. Mert a Trabanttal is adtál neki egyet, most meg 1,3-at nagyjából. Ma nagyon kemény vagy. Ugye? Csoki. Jó, ő meg mondjuk azért a Formula Renault-val csapott oda. De nem ilyen nagyon. Én nagyon? Hát azért 1,7-et kaptál egy köröd. Ja, de hát az csak a rajt. Édesem. Tudod, ez egyéni szoc probléma, hogy hol vesztetted az időt. Azt nem szokták kérdezni utána. Kedves János, mi volt rossz? Nagyképű barátunk azt mondta, hogy hát ebbe az adásba agyonvertem, mondom, és a Formula Renault-val meg azért múlt héten te kaptál a karát, mi nem vert meg olyan nagyon, mondom, 1,7-tel egy körön. Jó, de az a rajtba volt, mondom, és ez kit érdekel? 1,3 a hátrányod. Valószínűleg óvatosabban bánhattál a járművel egy kicsit. Fogalmam sincs. Milyen volt a menet? Te nem voltam annyira rátapadva a szélvédőre, azt néztem az oldalsóra. Nem úgy, mint János. Ez egy luxusautós, nem? Igen, nem igen, sport. nem. Tehát ez egyáltalán nem sportautó sem, sokkal inkább luxusautós, meg az első kör végére ráfejtettem, hogy ha majd a kanyar kijáratán akarok gyorsítani, akkor már befele kicsit későn adjak gázt, akkor nyomok egy padlót, és akkor az addigra leér az info. Igen. Úgyhogy, de nagyon hangulatosan megy, értem ez alatt, hogy mikor megjön a turbónyomás, minden tök szép hangja van, és akkor az úgy elindul. Nem azt mondom, hogy kitépi a kormányt a kezedből, mert azért arról szó nincs, de akkor ugye jól elindul, de inkább luxusautó, mint sportautó. Tehát és a kényelem egyébként benne? Tehát... Tök jó az ülés, meg ez. Nagyon kellemesen ülsz. Nem kagylóülés, arról szó nincs, de egyébként teljesen jó, ilyen kis utazóautós feeling. Akkor gyakorlatilag csináltunk egy olyan adást, amiben volt két autó, amiket semmihez nem lehetett hasonlítani. Semmihez. De legalább egyiket se máshoz, meg egymáshoz se. Ezek voltunk erre a hétre. Köszönjük, hogy velünk voltatok, keresetek Instán, Facebookon, YouTube-on, jövő héten találkozunk, sziasztok! Na, a szép fehér kombi, ha jól emlékszem, igen. Itt te vagy a bátor. De mondjuk ugyanazzal a tempóval nagyjából. Nem? Miért érzem azt, hogy azzal, hogy nincsenek komoly fékezések és komoly gázolások, az mutatja, hogy nem jó helyen ültetek a kocsiban. Nem, azt tudom, hogy ennek a váltója is ilyen, tudom, kicsit ilyen furcsán viselkedett.
Igen, elég haszontalan. Ezek nem görbék, hanem ezek ilyen színusz. Ezt hívják úgy, hogy vergődés. Vergődés. Igen, ez nem telemetria, hanem vergődés. Igen. Értelek. Tehát, így... Azért nézzünk egy magsebességet, hogy vajon mit tud. De itt is nézd meg, hogy Csabi megtartotta a tempót, de utána nagyon kicsit tudott rálépni, későn tudott lépni a gázra. Hatalmas. Most én mentem gyorsabban, csak hamarabb fékeztem. 104,7. Igen. Ő csak 103. Szokatlan. Milyen a gyorsulási érték? Valamit tud az egyenesbe a kocsi? 28-30. Az egyébként nem olyan rossz. Erő azért akkor volt benne. Persze, hát amikor a váltó eltalálta, hogy hanyarikba akarsz lenni. Meg ti eltaláltok a váltóval. És utána érdekes, itt viszont ki egyenesedik. Én egy kicsit itt az utolsó kanyar előtt belassulok. Hatalmas. Nagyon rákészülök, de cserébe ugye én gyorsítok ki jobban. Azért ez egy jó kis harc volt a kombik között. Ha ez jónak lehet. Ha ezt merem jónak nevezni. És akkor a második kör, hát itt is János megmutatja. János ott még rárúg egyet a biztonság kedvére a fehér aszfalton, és egyébként azt összehasonlítod, mert szerintem az a magsebességünk. Az a kis kiugró eredményet, 106,4. Az... Igen. Tehát szokásatokhoz híven. Nézd, hogy én megyek be bátrábban, és én tartom meg magasabb szinten. Na hát igen. itt... Igen, ott azért Csabi az egyenesben visszavág a végén. Aztán itt... Nézd csak, hogy itt is szerintem ott váltott nekem. Ahogy beérek az egyenesben, ugye magasabban a gömbben, de nekem ott váltott. Igen. Ott úgy beesek Csabi alá, aztán érdekes az is, hogy valahogy utána érem. Tehát igen. Ez a kocsi másképp ment ott nekünk. És nézd meg, a magsebesség csak 105-ig fut föl, tehát hogy akkor a fehéren volt a legnagyobb a 106. Itt már Csabi volt a gyorsabb. Ott meg nagyot fékezel. Fékezek. Igen. De utána meg nagyon hamar visszalépek a gázra, ugye Csabi meg nem. Igen. Ő ott szintén a vergődés stádiumában van. Igen. Nagyon furcsa. Ezek nagyon kemény. És megint a utolsó kanyar nekem sikerül jobban, úgyhogy hamarabb gyorsítom. És már óriási tempókülönbség, hát óriásival 3 km/h különbséggel érsz célba. Nagyon menő. Hát mondhatjuk azt is. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.